Tücskök vagyunk, éj feketében, fekete éjben hangszerek. Fény muzsikánkban szállnak az égre a csillagsóhajok. És mi csak játszunk, mert ez a szerepünk, ami túlragyog minket önmagunkon. Homlokán a hold. Most is úgy világít, mint a nagy útrakeléskor. A csillagok állása sem változott, semmit. Mi változtunk. Ahogy hazaérkeztünk, megtanultuk dédelgetni a simogatást, a vetett ágy tiszteletét, a betűk értelmét, és magunkra ölteni, amit ránk szabott, az előítéletektől terhes jelenkor. Ne nézz soha hátra, ha elindultál a világba, és a szomorúság könnye bánja a szemed. Ne nézz soha hátra. Hajtsd le a fejed, hogy Isten se lássa a legördülő könnyeket. Istenem, meghalok bánatomban, mert lelkembe hasít bele, hogy leölelsz megóva engem. De jaj, pedig nekem kellene. Földedre akár a harmad települt be népem, a cigány. Szabad a hálamat belevésnem minden kőbe, én hazám. A köveket kérlek, ne dobd vissza rám. A századosban azokat sírok. Tudom jól, éhezés, könny, kijut másoknak is. Ám népem keresztre feszítik itt. Lehetősége sincs a tetre. Hazám, hazám, nézz a szemembe! De jaj, szabadon repülő madár a szívem, ha arról álmodok, hogy reményeket adó virág vagy, Magyarország. És én legszebb szirma vagyok. Valaki eljött az éjjel, hosszú fejkendője volt, s hajának éke a hold. Valaki itt járt az éjjel, tudom, hogy ő volt, elhagyott régen. Valakit láttam az éjjel, sápadtam hófehéren, Isten óvta tenyerében. Ülnek ők minden ház előtt, kettecskén, csöndben, őszi délelőtt. Szemükbe költözik a falu nyugalma, két kezük ráncos, aprócska alma.
őrzik a csöndet. Éveik számát némán bezárják dolgos kezükbe, s ha mesélnek a fiatalságról, felröpítik, mint fiát a fecske, s ölükbe hullik a szó gránit tömbje. Hárman, négyen gyerekek, a faluszéli dombon, magukra hagyva. Egyszer a pap földjén meggyújtottuk a lábszárny száraz gaszt, és hasította, csapta a szél az öreg kuntok szomszédos kukoricás hölgye felé a sustorgó lángot. És akkor mi ijedtünkben lekapkodtuk ruháinkat, azokkal oltottunk. Leperzserődött szemöldök, haj, felholyagozott a bőr, megégett pulóver, műanyag szandál. De a kukoricástól fél méterre megfékeztük a tüzet. Másszor pedig a rátás után körül a TS földjén égették a tarót, s látva a fellegé gombolygó fekete füstöt, és azt képzelve, hogy a pap földjén átarapozva megégetleti vályogházacskáinkat is, futottunk a kint lévő traktorokhoz, zsibráról hőségen, motorbúgásokon át. Kiáltoztunk. Hé, bácsik, megégnek a házak! De azok ránk se hederítettek. És mi nem hihettük, hogy az esetleges szerencsétlenség során minket ők megvédenének. És akkor mi ugyanúgy a tarlószélben kezdtük oltani az izzó szalmát pernyét. Hárman, négyen csibészek, és hősök voltunk mi. Füstös cigány gyerekek. Az én szívem piros labda, jön az öröm, égig dobja. Felhőhalacskás nagy tóig, hóval lepett kék hálóig. Az én szívem piros puli, piros vérem terelgeti. Piros vérem szép gújáját, réznap fúja, rézdudáját. Az én szívem piros madár, a szerelem ágára száll. Sziram körmő ágacskára, onnan ragyog a világra. Az én szívem piros alkony, piros fátlat sző a fákon. Piros fátlát szövi, varja, elmulásom eltakarja.